both volunteers for 2014. I'm Alice from Hungary. And I'm Wayne from Texas. And where are we? We're standing here before the Palatine University, previously the House of Formation. In 1912, Father Kentenich was appointed spiritual director here, a spiritual companion and trusted friend of the boys. In this house, we find the open doors which led to the foundation of Schönstadt. Annak idején a diákok itt étkeztek. Schönstadt nem egy elképzelésből fakadt, hanem az életből. Iskolai hétköznapok, kollégista élet, egy 27 éves atya, 12 és 18 év közötti fiúk. Kentenich atya belemegy az akkori adott helyzetbe, és Isten munkálkodni kezd. Ez egy olyan út, amin ajtók sora nyílik, és Kentenich atya ezt az utat választja. Ajtóról ajtóra, lépésről lépésre. This was the chapel of the students of the House of Formation, today the University Church. It was here, for instance, that the Marian congregation was formed in April 1914, almost exactly 100 years ago. Ha a Jóisten által megnyitott ajtókon megyünk, akkor ő nagyot tesz velünk. Ez az a ház, amelyben Kentenich atya mondta a fiataloknak. Ezennel teljesen a rendelkezésetekre bocsátom magam mindazzal együtt, ami vagyok és amin van. Tudásomat és tudatlanságomat, tehetségemet és tehetetlenségemet, de mindenekelőtt a szívemet. Ezek a szavak valóra váltak. Számtalan ember lelt Kentenich atyában életútjuk vezetőjére, egy atyára és egy lelkitársra. Ezennel teljesen a rendelkezésetekre bocsátom magam. Kentenich atya ma nekünk, mint Schönstadt családnak is ezt mondja a jubileumi évben. Ez Schönstadt 100 évvel később. Ő velünk megy, és mi ő vele. Örülök, hogy október 18-án itt lehetek, és együtt az őszentélyben megújíthatjuk a szeretett szövetségünket. Ismét tudatossá válik bennem, hogy miért járom az utamat a szűzanyával. Édesanyánk megígérte, hogy magához vonzza az ifjú szíveket, és én minden nap újból nekiadom a szívem. És akkor megtapasztalhatom, hogy ő is megnyitja nekem a szívét. Így nyílt szívvel élhetek. For me, the renewal is a chance to be united with Joseph Engley and with all the First Sottalists, with the entire Schönstadt family, and most especially with Our Lady. For me, it's a moment where I become set ablaze with love for Mary, and that I give myself to be used as her instrument. God opens doors for us on our pilgrimage toward the renewal of the covenant on the 18th of October 2014. And which doors does he open for you? Vamos contigo. A te szövetséged a mi küldetésünk. Your covenant, our mission.